Üdvözlet mindenkinek! Megnézzük, hogy a Wargaming mit tervez, ugyanis közzétették a legújabb Roadmap videót, ez pedig betekintést enged a következő 2-3 hónap történéseibe. Szóval veselkedjünk neki a Wargaming terveinek, hát így nagyjából az első fél évre való tekintettel. My name is Michael and welcome to the first Roadmap highlights of 2024. Today's video will cover a lot of content that we are planning to release over the next 12 months. We will add more next generation maps to the game. We are also planning to improve all our game modes. We are working on a lot of new tanks that will see daylight within this year. We are also planning to rebalance a lot of our vehicles. Ó igen, egyébként nagyon sok témát már korábban lefettünk, korábban pedzgettünk, hogyha van bármiféle olyan YouTube content, amiről már beszéltem veletek, akkor majd arról mindenképpen teszek említést, illetve ha valaki majd visszanézni az a felvételt, a Mr. Scheff Reakciója csatornán találjátok majd meg. Multiple times this year. At the same time, we know how important the crew is to you. We already revealed some of our work last year. This year we are keeping improving the system and release more content to this in this episode and some upcoming. The new achievement feature is on its way and Alex will share some more details later in the video. We are also having a new strategy for our Battle Pass in 2024. Something really interesting is coming our way in March. Please stay until the end of the video. I will give you some more context here. Now Alex will take it from here and enjoy the show. Akkor az első 1 percben megtudtunk mindent és közben semmit. Jó, csináljuk! Az intrónk szerintem átugrok, ha nem baj. Nézzük, hogy milyen vérlenszerű eseményeket tervez a Wargaming. Ugye láttuk, hogy például Marinovkán, ugye a dombba fog csapódni egy repülőgép, de nézzük, hogy még ezen kívül mik várhatóak. We plan to add new scenarios for 6 maps. Cliff, Karelia, Pilsen, Redshire, Siegfried Line, and Malinovka. For example, on Siegfried Line, planes will bomb the town. This will affect the overall state of cover. On Malinovka, a plane crashes into the hill, hitting the windmill and creating new defensive and offensive opportunities. As you have seen so far, events will have an impact on battle conditions and create new tactical opportunities, even on maps you've learned like the back of your hand. Recon missions continue the idea of random events, making the game environment more interactive. Hát, figyeljetek, szerintem egyébként Marinovkán a dombon a harc általában nem szokott beállni, szerintem gáz vagy pontot bombáznak. Siegfrieden pedig igazából, ha megadja a lehetőséget az áttörésre a játék, az tök jó lesz. Redshire-nél lebombázzák a kastélynál szerintem harc random csatában nem igazán szokott menni. Lehet, hogy ennél fontosabb, nem? Például Fjordson lenne értelme annak, hogy létrejön több útvonal. Vannak olyan térképek, ahol ténylegesen beáll a harc. Ezek a térképek, amiket így programmódosítani Karelia például, szerintem nem olyan pálya, ahol ez szükséges. Ott már alapból van rengeteg fedezék, én ezeket a mappokat nem érzem annyira szükségesnek. Szerintem, ha kicsit gondolkoztok, ti is tudtok mondani olyan térképeket, például Mainz, ahol a csata inkább beáll. Vagy akár Oyster Bay szintén, ahol beáll a csata, és igazából nézik egymást a játékosok. Ezek a térképek szerintem nem ilyenek. We don't just want to test maps, but also the way players interact with them. The interactive environment in recon mission launches will allow players to interact with various elements of the map more actively. You'll be able to affect game objects more and adapt the environment to your liking. In 2024, you can expect continuous development to your beloved arcade cabinet. There will be familiar night battles with... Amúgy várjál már. Tehát amikor a Wargaming még 2022 végén pedzegette, hogy lesznek ugye éjszakai térképek, meg gépágyús tankok ebben a játékban,
Ők az egészet csak úgy gondolták, hogy az arcade játékgépbe berakják őket, és akkor hello, szia, élvez a játékot. Én azt hittem, az éjszakai térképek jönnek randomba. Én azt gondoltam, a gépegyűs tankok jönnek randomba. Ez eléggé felejtős volt. Viszont visszatérve egy kicsit ezekre a robbantásokra, erről miért nem mutatnak többet? Valaki megnézte a videómat, a 2023. decemberében közzétettet, ott is volt már erről téma, hogy például szerintül a térképen egy ilyen füstfejűt lehet létrehozni ennek segítségével. Itt ugye ebbi térképen középen ott van az a robbanóhordó, pedig ugye lehet rombolni hát ezt a peremet, és akkor ennyi. Erről kaptunk kb. 5 másodpercet, kösz Wargaming a semmit. Na jó, éjszakai térképek. Mi a tervük a Wargamingeseknek ezzel a játékmóddal? To your beloved arcade cabinet. There will be familiar night battles with modified view range and concealment parameters. You can count on experiencing an overwhelming display of fire, featuring the excitement and chaos of multi-barrel and salvo-firing tanks in aptly named Overwhelming Fire. Additionally, you can look forward to more lighthearted festive fun in the Winter Arcade at the end of the year. Of course, there will be new things you haven't seen before. We're currently researching different approaches. Jó, ezeket már láttuk tavaly. Én azt gondoltam, egyébként bevallom nektek, hogy azért van bent az arcade játékgépben mind a gépágyús jármű, mind az éjszakai térképjátékmód, mert tesztelik, és ha majd azt látják a wargamingesek, hogy hoppá, ez tök jól működik, akkor behozzák randomba. Lenne néhány térkép, aminek lenne például éjszakai verziója. Régebben volt például havas Immersdorf, régebben volt például téli Ruinberg per Ruinberg on Fire, tehát ami láng volt például. Ezek tök jól néztek ki, több verziója egy-egy térképnek. Lehetne több verziója akár ilyen, nem tudom, éjszakai pályában, és akkor ezeket csak egy játékgépbe tervezi a Wargaming-én. Ettől sokkal többet vártam, őszintén szólva. Approaches to map design to make something very unusual and very arcade-like. We believe this work will allow us to bring you a fun game experience and see tank gameplay in a new light. Na jó, lehet, hogy negatív vagyok, de most ezt fontos megcsinálni. Van egy olyan játék, talán Trackmania, ha nem tévedek, vagy Trackmania, tök mindegy, ha kicsit mirossabban akarok kiejteni. Az nagyjából erről szól, hogy egy akadálypályán kell végigmennie egy kocsival. És akkor valamikor így megpördül, amikor megy ilyen köröket, stb. Az tök jó játék. Én vagyok a hülye, hogy én nem látom abban a fantáziát, hogy T44 százakkal kell menni egy ilyen mappon, és akkor megcsinálni ilyen akadályokat. Na jó, erre majd mindenképpen kérnék választ, lehet, hogy vagyok negatív, és amúgy ez egy tök jó fejlesztés, és egyszerűen nem látom benne a lehetőséget, lehet, hogy amúgy tetszeni fog csak. Tényleg szükség van egy ilyen fun játékmódra. Pont ez hiányzik ebből a játékból, hogy tudjál menni egy ilyen akadálypályán a tankokkal. We believe this work will allow us to bring you a fun game experience and see tank gameplay in a new light. Many people enjoy farming in Frontline, and so do I. Now we've made it even more interesting with the dynamic scenario system. Each scenario has a set of rules that can change the course of the battle. De ezt már megcsináltátok, Wargamingesek, ez már a játékban van, ez nem tudom miért van kiemelve. A frontvonal kapott 1 percet, de ezek már a játékban vannak. 3 scenarios is assigned at the start of the battle. All of them affect combat reserves. Konkrétan, amikor nézem a videót, játszom a Frontline játékmódot, és ezek már bent vannak. Hello Wargaming, miért van 1 perc szentelve ennek? Jó, mindegy. Ennek a Recon Missionnek, ugye random események, meg volt szentelve fél perc, hagyjál már Wargaming. In a different way. Standard battle means the usual frontline rules, where combat reserves have their standard cooldown time. The operational support scenario accelerates the cooldown time for all combat reserves. This means more dynamic battles and more abilities being used.
Finally, the Twist of Fate scenario allows you to pick one of two random reserves when you reach certain ranks. It adds an element of surprise and lets you create unexpected reserve combinations. We hope the scenario system adds some zest to every battle you play. Jó, de ez már most a játékban van, tehát azzal kezdtem ugye a Frontline élő adásomat, hogy ezek már amúgy benn vannak a játékban, és ezeket lehet használni. Most ezzel nem mondok újat. Modes and events are just part of this year's content, but that's not all. 2 new tech tree branches are coming soon. Polish tank destroyers for close combat and Na, tessék! A lengyel TD mechanika fel lett dolgozva. Nem tudom pontosan mi a videó címe, a sima Mr. Scheff YouTube csatornán fent van, valami olyasmi, hogy új lengyel tankvadász bemutatója, ami hasonló. Ott kitértünk arra, hogy pontosan hogy fog működni az új mechanika a lengyel TD-knél. Szóval, aki még nem látta, a sima Mr. Scheff YouTube csatornán fent van erről content a videó. Slovakian light tanks with autocannons. The Polish tank destroyers not only share a visual and tactical resemblance to the Object 268 branch, but also embody the delicate balance between armor and mobility, coupled with formidable firepower. However, some distinctive features set them apart, such as a novel mechanic. The deep rifling of their guns is tailored for a specific shell type. The closer you are to the enemy, the higher the damage. At a distance of up to 50 meters, the gun will cause maximum damage. As the distance increases, the damage progressively diminishes. While these new tank destroyers may lack Egyébként itt a kulcs szó az volt, hogy fokozatosan csökken. Nem arról van szó, hogy 50 méteren sebez maximálisat, egyébként messze vagy már kisebbet, hanem fokozatosan fog csökkenni a sebzés. Tehát nyilván a cél az, hogy minél közelebbről úgy rájönni a célpontokra, de egyébként nem lesz abból hátrányod, hogyha mondjuk nem 50 méterről tüzelsz, hanem mondjuk 70 méterről, vagy csak minimális. De mondom, erről van videó a csatornán, ezt elmagyaráztam nektek, hogy fog működni. While these new tank destroyers may lack effectiveness in long-range engagements, they become truly devastating in close combat. The branch begins with the 25 TP and includes 6 vehicles that gradually unveil the unique attributes and strengths of the new assault vehicles. I'd love to tell you more about Czechoslovakian light tanks, but they're currently under active development. All I can say is that they will be armed with guns with an automatic firing mode. Sajnálom. They should... De most... most komolyan azt mondták, hogy jönnek majd a csehszlovákok, de erről nem mondunk semmit. Hát, oké, ez jó. Ez jó volt. Na jó, akkor viszont, ami szerintem legtöbb embert majd kiakasztja, az a rebalance. Én már láttam, hogy pontosan mi a Wargaming terve, ezt velünk CC-k korábban megosztották. Szerintem ezen az emberek nagy része ki fog akadni, mert olyan tankokat nerfelnek, amiket imádtok. Meg én is imádok, de hát azt mondja a Wargaming, hogy nerfeljük le őket. Balances for you this year. Now, we can tell you about the first one, which is coming this spring. The upcoming rebalance will bring changes to 4 Tier 10 vehicles and their branches. The Super Conqueror has been highly effective. Na, rendkívül hatékony van a Super Conqueror, szerintetek mi a Wargaming terve? Még jobbá teszik? Megpróbálják átvinni egy más szerepkörbe? Nem teljesen. And hard to counter for a long time. We will keep its strengths, though planned changes will make it easier to play against. The Contracaro 3 Minotauro is as difficult to crack when it's hull down. This too will see changes to its armor to make it easier to counter in such situations. Várjál, nem mondanak konkrét információkat, akkor viszont én sem fogok. Aha. Akkor ez nem konkrét információ, de mindegy, szóval a Super Conquerort valóban nerfelni fogják. Minót szintén nerfelni fogják, de akkor nem mondanak semmi konkrétat erről. Hát jó. The Panzerkampfwagen 7 has been clearly outmatched by many of its heavy counterparts. It'll receive a noticeable improvement to its characteristics and become a tank for all, and not just with a niche appeal.
The Foch B has very high firepower potential, but it rarely manages to fully realize it. Amúgy ezért mondom nektek, hogy a Wargaming teljesen hülyén látja a szituációt. A Foch B-t akarják buffolni. Miért? Miért akarják buffolni a Foch B-t? Semmi okuk rá. Foch B egy remek tank. The changes should allow this vehicle to truly shine. Jó, hát nem mondok erről túl sok mindent, szóval Super Conqueror kapja hal, Minotauro kapja hal, PZ7 meg a Foch B viszont erősödnek. Amúgy azt gondoltam, hogy majd erről kapunk valami információt, de nem mondott semmit a Wargaming erről, szóval akkor én sem fogok tudni, pedig én arra gondoltam, hogy már elmondják, hogy mi a tervük a Super Conquerorral meg a többivel. De majd akkor erre visszatérünk később. Igazából, amit megtudtunk, talán annyi, hogy a Minotaurót gyengítik toronypáncélzatban, és ez minden. Na jó, nézzük, legénységmódosítások. The game experience is being improved both in battle and in the garage. That's why we are preparing several updates to crew. The perk system will be changed later in this year, but improvements to all-round comfort are coming very soon. You will no longer have to increase the major qualification level of your crews. It will be replaced by crew efficiency bonus, which will show the effect of things like brothers in arms or ventilation. You will be able to move any crew in a suitable tank, immediately unleashing the full potential of its characteristics. When reassigning a crew without retraining, you won't get a penalty to vehicle dynamic characteristics. Instead, crew perks will be blocked. After retraining for free or for credit. Jó, egyébként erről beszéltem ugye korábban nektek. Korábban egyébként ugye az orosz élőadások alkalmával történt. Ilyentől kezdődően ugye nem lesz olyan, hogy a legénység nem 100%-os. Tehát minden legénység ugye 100%-os, lényegében ezt mondtad a Wargaming, ugye most úgy van, hogy ha ingyen szerz a legénységet 50%-on kezdenek, ha fizetsz érte 20 000 ezüstöt, akkor ugye 75%-on, és ugye goldért 100%-on. Na most ugye alapból 100%-on fognak kezdeni. Perks will work, but with reduced efficiency, until the crew receives enough XP in its new vehicle. This system is much simpler and more player-friendly. Another long-awaited. Jó, várjátok, mondjuk ezt újra kell nézni, mert az egy dolog, amiről én beszéltem, itt a Wargaming igazából kicsit másképpen fogalmaz. Tehát igazából azt mondják, hogy ha már egy létező legénységed, és azt akarod átképezni másik tankra, akkor ugye a legénység alapképességei ugyan 100%-ban maradnak, viszont ugye a képességek gyengülnek, és emiatt mégis megéri majd ugye hát vagy ezüstért, vagy pedig aranyért átképezni a legénységi tagokat. Ez egy érdekes újítás. Nem látom át annyira ezt a dolgot most még így első ránézésre, de amit én levettem, az nagyjából tényleg annyi lesz, hogy nem a tank alapképességét fogják innentől kezdődően gyengíteni egy új tank esetében, hanem ugye a legénység képességet. Tehát a biát, a javítást, álcázást, stb. But with reduced efficiency, until the crew receives enough XP in its new vehicle. Egyébként ez kicsit más, mint ami korábban volt. Eddig egyébként arról beszéltek, és szinte még erről fognak beszélni, hogy innentől kezdődően tényleg az lesz, hogy egy új tankból a legénység az kezd 100%-on, alapesetben, ha fizetsz ezüstöt, akkor azt hiszem 50%-os legénységgel kezdenek, egyébként meg 100%-os legénységgel, meg 100%-os legénység képességgel. System is much simpler and more player-friendly. Another long-awaited event coming up is the barracks cleanup. All crew members that don't have enough XP to train their first perk to 100% will be removed from the barracks and compensated for with crew books. Amúgy ez tök jó, ebből az a gond, hogy én amúgy eladtam minden legénységi tagot, vagy legalábbis elküldtem a barrakomból, ami 50%-os volt. Amúgy figyeljetek már, chat, egy kérdés, mert most ez lehet egy fasság, lehet, hogy most egy gigantikus fasz leszek, de kérdés, lehet, hogy nem vagyok annyira hülye. Ha most én kikérek a barrakba rengeteg 50%-os legényt, tehát mondjuk
azt mondom, hogy én mondjuk fogok egy shiftént, és akkor azt csinálom vele, hogy mindig kérek hozzá egy új legénységet. 50%-os képzettségen. Akkor én kapok egy csomó legénység kézikönyvet értük. Na ez a kérdésem. These will contain as much XP as the Mert azt mondják, hogy azok a legénységi tagok, aminek nincs elegendő XP-je az első készséghez, azt megkapjuk kézikönyvben. Várjál, 100% felti rész lesz átváltva. Várjál. Viszont azt írja, hogy csak azok a legénységi tagok, amik ugye a barrakban vannak. to train their first perk for 100% will be removed from the barracks and compensated for with crew books. These will contain as much XP as the converted tankers had. And don't worry about special crew members like celebrities. You will keep them. Na jó, ezen gondolkozzon mindenki, hogy van-e értelme annak, hogy nem, egyébként 50%-osnak nem lesz, de annak lesz értelme, hogy visszaküld azokat a legénységi tagokat, amik egy darab legénységi skill-el rendelkeznek. Jó, ezzel egyébként gondolkozni kell, meg majd utána kell nézni, hogyan lehet ezzel csolni. De úgy érzem, hogy valaki okos, akkor be tud szerezni rengeteg legénység kézikönyvet rosszul skillezett legénységi tagokért cserébe. A lot of content has appeared in the game over the years, and it's not always clear what you've achieved and what you still have to aim for. The new achievement system will help you with that. De amúgy látjátok, hogy mennyire nem értő a wargaming az emberek érdeklődésének lényegét. Megint kapunk egy több mint 1 perces szegmenst arra vonatkozóan, hogy milyen achievementek, azaz kitüntetések, medálok vannak ez a játék, az kit érdekelnek a medálok. Most komolyan, tehát tegye fel a kezét, aki szokta nézegetni, milyen medálokkal rendelkezik. Nincs egy ember ebben a játékban, akit érdekel az, hogy mennyi medálja van, ezek a medálok hogy néznek ki, senkit nem érdekel wargaming. Eventually, it will cover many aspects of the game, but at first, it will focus on the most important one, the vehicles. This new achievement system will be of great help to tankers, both seasoned and new. Initially, there will be several sections. The first will be a record of all your researched vehicles of different types, including rare tanks. The second will show your progress towards researching vehicles in different nations. The third will keep a record of all the customization elements you have received and can receive. There will also be a list of in-game trophies you've earned during unique game events. Achievement hunting is fun, but it's even better when you get a reward for it. For some achievements, you'll get valuable items, such as rare dog tags. Nem! Azt hittem már kredit, arany. Azt mondta értékes tárgyakat. Such as rare dog tags. Dögcédulák, az rohadt, igen, az kell nekünk, dögcédula, értékes tárgy, igen, dögcédula. Például ritka dögcédula, hát ezért fogom grindolni, chat, a medálokat, ezért. Each achievement point adds to your progress. This will help you evaluate your overall success status and then compare it with your friends. És akkor majd összehasonlítjuk, hogy kinek van több medálja. Gyere ide, papa, neked több medálod van, mint nekem, nem? Én vagyok a keményebb játékos. Status, and then compare it with your friends. Na, a lényeg. Volt plusz, ajaj. Előre félek. We've got more good news for you. Bevezetjük a World of Tanks Plus Ultrát. Trial period will soon be available for What Plus. You will be able to check out its advantages for free. Gold Reserve, an additional map exclusion slot, free demounting of equipment, intensive crew regimen, and a TS-54 for rent.
Hát ez megint baromi jó lesz. Jönnek majd, amúgy csak én negatív vagyok, én tudom, hogy negatív vagyok, de én az a baj, hogy azonnal ezt kimondják, hogy ingyen próbaidőszak a Volt Plusnak, bejön a játékos a játékba, mert ő egy új játékos, van 5 csatája, kap egy TS54-et, és akkor megy játszani, mert van Volt Plussza. TS54-ek szépen lassan önök lesznek ebben a játékban, mint korábban a petöntenkek. Mennek, tudod, akkor lövöd őket, mert biztosan játékos fog vezetni őket, akinek semmi köze nincsen ez a játékhoz. Shit. Miért nem csinálják azt akkor, hogy mondjuk kiadnak egy ilyen ingyenes a Volt Plus-t, és akkor kapsz hozzá egy 6-os tankot például. Az már megint egy barátságosabb megoldás, mint egy Tier 8-as tank. Gondolj bele, egyik csapatban lesz egy tapasztalt játékos BZ 156-tal, a másikba pedig be fog jönni egy ingyenes Volt Plus játékos TS54-jel, akinek van 50 csatája a játékban, de megcsinálta a tankadémiát és kapott egy ingyenes Volt Plus próbaidőszakot. So guys, now I want to talk a little bit about the Battle Pass. First news, it's gonna happen. We have actually 3 wonderful Battle Passes prepared for you for this year. First one is actually happening in March. I can't reveal right now what kind of collaboration we are working on, but it will be very, very interesting and I hope you guys will enjoy it. The next one will be in June, dedicated to D-Day, an 80th anniversary that's actually happening this year. So we will have a dedicated Battle Pass chapter as part of the history. Na jó, ez amúgy tetszik nekem az ilyen történelmi témák tetszenek. Nem kapunk bohóc skint, feltehetően olyan skineket kapunk, amik ugye valamilyen szinten erre reflektálni fognak. Amúgy több ilyen kéne ebbe a játékba, kevesebb ilyen bohóc skin, kevesebb ilyen túltolt franchise majmolás, és több ilyen történelmi visszatekintés szerintem. Of the history, covering a lot of different beats regarding the D-Day or Normandy campaign. And we have a last one towards the end of the year, which I can't tease too much of right now as well. But let me tell you that it's related to a very famous game mode, and we have something really, really good cooking. Good cooking. Hát lehet, hogy a Waffenträger játékmódhoz fog majd kapcsolódni a Battle Pass. So, thank you, and I hope you will enjoy it. 2 new Tier 9 special vehicles will be available in the Battle Pass store. The TT-130M is a Czechoslovakian heavy tank with jet boosters. You'll be able to accumulate tokens for it, starting in the first season. And the new main annual reward, TS-60, is a turreted tank destroyer with high damage per minute. Jó, ezeket nem néztük még meg, tehát se a TT-130-at, se ezt a TS-60-at nem néztük még meg. Majd ezekre vetünk egy pillantást. Start saving up for them in the upcoming season. Now, it will be even easier for everyone. 3 tokens from the collections will be added to the free progression, 1 token for each chapter. Additionally, the prices of all vehicles will be systematized. Starting with the next season, you'll be able to earn Battle Pass points in the Tier 4 and 5 vehicles. Amúgy ez szerintem nem alapvetően nem hülyesség, hogy 4-es meg 5-ös szinten tudsz már farmolni. Szerintem ez amúgy pozitív. A kezdő játékos nem biztos, hogy fog rendelkezni annyi 6-os tankkal, hogy tudjon játszani, ez a kezdőnek szerintem segítség lehet. Szerintem egyébként ez pozitív, mert oké, hogy itt is kap egy kezdő játékos egy 9-es tankot, de legalább tesz érte. Tehát itt ugye játszunk a Battle Pass-szel, és ugye úgy szerzel magadnak egy 9-es tankot a legvégén, a season végén, hogy amúgy te játszottál ugye aktívan. Szóval szerintem ez amúgy pozitív. The store, in addition to crew members and 3D styles of the previous seasons, will feature. Hát igen, csak ezek amúgy bénán néznek ki. Ezek közül ez a halas például ultragáz, ez hasonlít ahhoz, amire azt lehet mondani, hogy jól néz ki, talán még ez az Entridation jól néz ki. Talán még a rohó, mert nem tudom megmondani, ez pontosan micsoda, de a többi az teljesen gáz, tehát ki fog ilyeneket megvásárolni. 2D customization. That's all for now. Thanks for staying with us. See you in the next episode. Jó, hát hogy valóban negatív voltam egy kicsit. Hát figyelj, amúgy lehet, hogy inkább arra térnék így a végén, mi az, ami pozitív.
inkább kicsit rendszerezzük, hogy mik a pozitív újítások, amelyek bejönnek. Random események, felejtősek. Mi az, ami tetszett nekem? Hát figyelj, egyébként ami nekem tetszik, az a Battle Pass ebből. Tehát nekem ez a Battle Pass tetszik, főleg az, hogy egyrészről ugye lesz egy történelmi témával rendelkező Battle Pass fejezet, ez nekem mindenképpen tetszik. Tetszik az, hogy bejön 2 új tank, mert tetszik az, hogy lehet grindolni ugye már ilyen tier 4-es per tier 5-ös tankokkal a Battle Pass, nekem igazából ez tetszik. A többi egyelőre nekem annyira nem keltette fel a fantáziám, meg az érdeklődésemet. Szerintem egyébként ezzel a wargaming-ot például egy Super Conqueror-t nerfel eléggé félrelő. A Super Conqueror oké, hogy egy hatékony tank, de az emberek szeretik. Nagyon sok játékosnak a Super Conqueror az egyik kedvenc tankja. Amúgy többek között nekem is tier 10-ben. Azzal nincs sem baj, hogy például a Notorót nerfelik. Persze, mert ez a tank egy ilyen 2-bites játék, beállsz a pozícióba, és akkor lőnek, és akkor nem tudnak beütni. Tök jó. Tehát ez például egy értelmes rebalance. De a Super Conqueror-nál amúgy nem kéne szerintem, mert az a baj, hogy most ugye próbálják tolni abba az irányba a játékot, hogy jobb legyen, de nerfelni olyan tankokat, amikkel az ember szeretnek játszani, mint jól lövege, van páncél, az lehet használni, szerintem ez egyébként félrelő a wargaming, elég durván. Várjál, japán TD-k. Japán TD tetszene meg a mechanika. Akkor mi talán ezt még így hozzávenném, jó? Tehát a Battle Pass az új tankokkal, meg a japán TD-k. Bocs, lengyel TD-k, ezek bejönnek nekem. Többi azt szerintem Arcade kabinetnek sem értelme ebben a formában. A Recon Mission-nek szerintem egyébként ezek érdekesek, de nem tudom, hogy ennek örüljek-e. A random események meg szerintem rossz pályák vannak, vagy rossz pályákhoz vannak kiválasztva. Lenne például értelme Fjordsnak, rengeteg olyan térképnek van a csata, a valóban beáll. Szerintem Cliff tök jól működik, pörgős pálya, Karelián egyébként nem elsősorban délen van probléma szerintem, hanem délen kell szerintem ezzel foglalkozni. Én inkább középpel kezdtem volna valamit, mert közép az nincs kihasználva a térképen. Tehát el szoktak menni ugye Karelián kerülve a gyors tankok, nehéz tankok tolják ugye Ottova becsapódik a repülőgép Karelián, de közép. Szerintem oda mehetne valami esemény, meg középen konkrétan semmi nem történik. Pilsen. Azt nem láttuk, amúgy Pilsent sem éltem annyira, de Pilsen nem láttuk, hogy mi történik. Redshire szintén kastélynál történni random eseménynek szerintem értelmetlen, több értelme lenne ott is valahol a domboknál megtörténnie az eseménynek, bár nem tudom, látunk-e bármit. Meg Karel ugye, várjál? Pilsen, Redshire, Siegfried Line, and Malinovka. Add new scenarios for Ugye Cliffen középen történik, de szerintem Cliff az rendben van, tehát középnek szerintem ilyen szempontból nincs értelme. Cliff, Karelia. Hát itt nem tudom, hogy ez is egy ilyen újra gondolt valami. Szerintem amúgy Kareliát ezen a ponton megváltoztatni nem volt értelme. Középre elteltek volna valamit, hogy középen lehessen esetleg haladni, támadni, stb. Mert most az, hogy ez az oldal van játszva szinte mindig Karelián, és kap egy nagyobb szerepet, az semmi értelme. Hát ez meg semmi, tehát most ezt a pontot akarják a wargamingesek újra gondolni, ez a külsőt, itt a domboknál. Redshire-nél gondolom, hogy Zeppelin fog bezuhanni ide, erre a pontra, szerintem semmi értelme. A dombokhoz kéne kicsit balkész felé kitenni ezt. Siegfried Line. Hát Siegfried egyébként értelmes, mert itt a csata általában valóban beszokott állni. Itt amúgy én látom az értelmét ennek, kérdés, hogy pontosan mit tervez a wargaming. Siegfried Line and a dombon meg amúgy szerintem ennek semmi haszna. A domba szerintem korrekt. A dombon mindig megy az akciózás. Én középet bombáznám le a Majnovkán. Mert ez a térkép általában arról szól, elmennek ugye az aktív játékosok a dombra, megharcolnak, és akkor a háttérben mindig megy a kempelgetés.
és például középen a Majnovkán nem lehet haladni. Tehát miért nem ahhoz nyúlnak, akár Karelián, akár Majnovkán, ahol nincsen játéktér, ahol nem játszanak sehol. Riffen minden ponton játszanak, Pilsenen mindenhol játszanak, Ratshire-nél a dombokat, mert szinte a középső részt bombáznám, hogy ott lehessen támadni, haladni, átvágni, stb. Na jó, ennyit erről. Ha valakinek valami még beúrik, akkor hozzászólásban majd megírja. Na, köszönöm a figyelmet, aki YouTube-on nézte, egy lájkot majd mindenképpen lőjön erre a videóra. Ciao, ciao!